Nyíregyházáról. Én családorvos és aneszteziológus szakvizsgával rendelkezem, és ebben a két szakmában is dolgozom egyébként, praktizálok, és most jelenleg az életmódorvostani szakvizsgámat csinálom. Ez egy pár szót azért előtt beszélek, mert itt találkoztam a ganodermával. Ez nem egy hagyományos nyugati orvoslási szemlélet, ugye, hogy gyógyszereket adunk a betegeknek, és akkor várjuk, hogy meggyógyuljanak, hanem ez egy holisztikus szemlélet, egészben nézzük a beteget, nem csak a testi, hanem a lelki, szellemi fejlődésére is nagy hangsúlyt fektetünk. És tulajdonképpen így találkoztam a ganodermával is, és most az én feladatom, hogy egy kicsit beszéljek erről a csodálatos gyógynövényről. Igazából nem növény, ugye, hanem ha még visszaemlékszünk a biológiára, akkor ez egy gomba, ez egy külön csoport, tehát egy gyógygomba, ami már 4000 éves múlttal rendelkezik, már az ősi Kínában is alkalmazták, és jelenleg napjainkban is alkalmazzák orvosok, Kínában és Japánban, főleg tumoros betegeknél, vagy kemoterápia után azok mellékhatásainak a megakadályozására, ilyen mellékhatások, mint hányinger, hányás, étvágytalanság, hajhullás, tehát rengeteg mellékhatásra is meg is akadályozza. Jelenleg, tehát ez a gyógygomba mindenütt megterem, de Kínában, illetve ezeken a vidékeken tisztább, és az orgánum az tulajdonképpen az egyik legtisztább ganodermát hozta el nekünk. Ez a ganoderma lucidum, vagy más néven, mint már Kornélia is mondta, pecsétviaszgomba. Ez nagyon sokfajta poliszacharidot, illetve nyomelemeket, több mint 400 fajta nyomelemet tartalmaz, kalciumot, magnéziumot, káliumot, ezen kívül egy nagyon speciális poliszacharidot, erről talán már hallottak, a béta-glukán. Ez tulajdonképpen az immunrendszernek a helyreállításában játszik szerepet, szabályozza, illetve felerősíti, de az olyan betegségekben, mint például autoimmunbetegségek, ugye ezt tudjuk, hogy itt a saját szervezet támadja meg a saját sejteket, tehát idegennek ismeri fel a sejtjeinket, ilyenkor is nagyon jó hatású ez a ganoderma. Más néven a ganoderma, ez egy adaptogén gyógynövény, vagy gyógygomba, beszéljünk gombáról. Ez azt jelenti, hogy tulajdonképpen egyensúlyba hozza a szervezetet. Ahol túlműködés észlel, tehát bejutva a szervezetbe, azt feltérképezi, sejtszinten elkezdi a regenerációt, és egyensúlyba hozza. Ahol túlműködés van, azt csökkenti, ahol mondjuk alulműködés volt, azt normál állapotba hozza vissza, és ezáltal fejti ki a hatását. Még visszatérnék arra, hogy miket tartalmaz. A poliszacharidokon kívül nagyon sok a béta-glukán, a nyomelemek és antioxidánsok, illetve szabadgyökök vannak benne, ezt a szót kerestem. Ez azért nagyon fontos, mert ezáltal fejti ki, mint már előttem mondták, a lukosító hatást. És ez nagyon fontos, mert ugye szervezetünk a külső hatások következtében, legyen ez toxinok, környezeti ártalmak, stressz, vagy akár a hagyományos kávé is elsavasít. És ez a gyógygomba tulajdonképpen egy lugosító hatású, semlegesíti ezt, és ezért tudja olyan gyorsan kifejteni ezt a hatást, ezt a látványos hatást. Én legalábbis a praxisomban nem tudok egyelőre olyan eszközt, amivel sejtszinten ki tudnám mutatni ezt a gyors javulást, viszont azt vettem észre, mert pácienseimnek is ajánlom, és szedik is, hogy egy pár hét alatt már érzik a hatását, illetve később, pár hónap múlva, akár labor értékekkel tudjuk ezt
bizonyítani, hogy elindult a javulás. Tehát gyulladásos értékek csökkentek, koleszterin csökkent, pont tegnap volt egy betegem, aki örömmel jött mondani, hogy normál tartományú van a koleszterinje. Gyógyszerrel nem tudtam vele mit kezdeni. És boldog vagyok, mert nagyon-nagyon nehéz volt. Tehát ezek a gyógyszerek, nyilván tudom, mint aneszteziológus és intenzív terápiás orvos, vannak esetek, amikor kell a gyógyszer, és nem is tudunk mással elérni semmit. Viszont vannak esetek, például ilyen esetekben nagyon nyugodtan lehet ezekhez a gyógygombákhoz és alternatív dolgokhoz nyúlni. Egyéb más tapasztalatom is van, ez velem kapcsolatos, saját személyes tapasztalat, és tulajdonképpen ez erősített meg, és a hitemet is megadta a gyógygombával kapcsolatosan. Én nagyon sokáig gyógyszert szedtem, mert komoly refluxom volt, gyomorsavam, fekéllyem, és tulajdonképpen ezzel a gombával, illetve ezt a kávét iszom, teljesen megszűntek a tüneteim. Én éjszaka fölébredtem, olyan tüneteim voltak, hogy minthogyha infarktusom lett volna, tehát zsibbant a balkarom, a mellkasom fájt, nem tudtam aludni konkrétan, és le tudtam tenni ezt a gyógyszert. Egy nagyon erős gyógyszert, amit szerintem mindenki ismer, pantoprazol, biztos nagyon sokan ismeritek, ez nem a reklámhelye, és le tudtam tenni. Tehát ez egy óriási dolog, mert ez egy nagyon erős gyógyszer. Nem csak magammal kapcsolatosan, betegekkel is rengeteg jó tapasztalatom van. Egyébként nagyon hatásos még manapság ismeretes ugye civilizációs betegségekben, mint ételallergiák, glutén, laktózérzékenység, bélálteresztő szindrómák, reflux, ezen kívül rengeteg allergiában segít, bőrbetegségekben, ekcémában, pikkely-sömör, hormonális elváltozásokban, pajzsmirigybetegségben. Ami nagyon szembetűnő volt számomra, hogy a vérnyomást nagyon jól szabályozza. Tulajdonképpen ezáltal nagyon jó sztrókos betegeknek és keringési elégtelenségben is. A gyógygombának a teste, illetve a szaporító szerve, ugye a spóra, ez 75-ször erősebb gyógyhatású, mint maga a gombatest. Ezt olyan esetekben is szokták alkalmazni, mint már előttem szólók is mondták, tumoros betegségekben, vagy ott, ahol nagyon komoly elváltozások vannak, és nagyon-nagyon jó hatásfokkal, tényleg kigyógyítja a betegeket belőle, és tulajdonképpen normál szintre hozza vissza a sejtek működését. Én annyi jó tapasztalatot hallottam, és tegnap is volt egy paciensem, aki mondta, hogy allergiás. Már kezdődtek a tünetei, biztos ilyenről is hallottak, vagy valakinek van is, hogy elkezdett folyni az orra, viszketett a torka, könnyezett a szeme. 2 spórakapszulát vett be, 2 spórakapszulát, és megszűntek a tünetei. Tehát, hogyha nem az én praxisomban lenne, én sem vittem volna el. De így, hogy én is szedem és használom a gombát, így nagyon jó szívvel ajánlom mindenkinek, és nagyon meggyőzött, úgyhogy köszönöm szépen mindenkinek.